Radnai Zoltán vagyok, a Prezinél dolgozom, Director of Learn and Support a pozíció. Ez azt jelenti, hogy én és a csapatom gyűjtjük össze a felhasználóktól a visszajelzéseket, és fordítjuk ezeket hasznos információkká a termékfejlesztőknek. Szintén mi vagyunk azok, akik az összes cikket, videót és oktatási anyagot készítjük, amikből minden felhasználó megtanulhatja, hogyan kell a Prezit használni. 2009-ben, amikor én csatlakoztam a Prezihez, egyedül én foglalkoztam. A fórum moderációval, a felhasználói visszajelzésekkel, én gyűjtöttem össze a problémákat, én jeleztem a 3 vagy 4 fejlesztőnek, akik azon dolgoztak, hogy a Prezi egyre jobb és jobb legyen. Ma már több mint 30-an, majdnem 40-en vagyunk ebben a csapatban. Vajon mikor érdemes egy új embert fölvenni, mikor jön el az ideje annak, hogy bővüljön a Support és Learn csapat? Ez egy komoly kérdés, főleg azért, mert minden egyes új ember pénzbe kerül, és érdemes okosan elkölteni a cégnek a pénzét, és okosan bővíteni a csapatot. Amikor 200-300 felhasználód van, és igazából könnyen feldolgozható egy fórumos kommunikáció, vagy naponta 30-40 e-mailt kell megválaszolnod, akkor ez még így jól működik és kezelhető. De amikor nem 200-300, hanem 200-300 ezer felhasználód lesz hirtelen, akkor ez már egy embernek nyilván túl nagy feladat. Adódik a csapatbővítésnek a kérdése tehát akkor is, amikor egyszerűen a cég növekedésével, a felhasználói szám növekedésével egyre több emberre van szükség ahhoz, hogy a beérkező visszajelzéseket kezeljük, gyorsan tudjunk nekik válaszolni, hiszen a válaszidő az nem növekedhet csak azért, mert többen vannak a felhasználók. Ezek mind olyan mérőszámok, amiket érdemes figyelni, és fontos cél az, hogy fenntartsuk a szolgáltatás minőségét, és hogyha ehhez több emberre van szükség, akkor több embert kell felvenni a csapatba. De ez nem ilyen egyszerű. Nálunk volt egy olyan időszak, én azt néztem, azt figyeltem, hogy vajon hány felhasználói visszajelzés jön, hány e-mail jön, hány support ticket jön, és amikor azt láttam, hogy mondjuk 400-zal több jön már egy hónapban, akkor úgy éreztem, hogy oké, most föl kell vennünk egy embert, és most bővíteni kell a csapatot. De nagyon fontos az is, hogy ilyenkor mindig megálljunk egy pillanatra. Tehát egy szempont az az, hogy akkor kell fölvennünk egy új embert, hogyha már túl sok a munka egy embernek. Ez nagyon egyszerűen hangzik. De azért ennél okosabban érdemes csinálni ezt a dolgot. Olyankor is föl kell vennünk új embert sokszor, amikor valamilyen olyan szakterületre keressünk egy munkatársat, amit mondjuk én vagy a meglévő csapattagok nem tudnak már a legjobban megoldani. Hogyha keresünk egy olyan kollégát például, akinek tapasztalata van mobil platformokkal kapcsolatos felhasználói kommunikációban, vagy aki a legjobban ért ahhoz, hogy egy technológiai váltásnál mire kell odafigyelni. Vagy amikor például copywriter, tehát szövegírót keresünk, és egy olyan emberre van szükségünk, aki anyanyelvi szinten angolul meg tud fogalmazni mondjuk egy cikket arról, hogy hogyan kell a Prezit használni. Vagy egy videót meg tud vágni, egy oktatói videót. Tehát vannak szakterületek, amikre kell embereket felvennünk, és amikor azt látjuk a felhasználók felől, vagy úgy érezzük, hogy egy olyan hipotézisünk van, hogy például ha videókat teszünk föl, akkor ez majd jobban segít a usereknek megérteni a terméket, akkor ezt csak úgy tudunk a nyomára járni, vagy a végére járni ennek, hogyha felveszünk valakit, aki ilyen videókat el tud készíteni. A másik megközelítése ennek az is, hogy ne csak azt nézzük, hogy vajon, ha több a munka, akkor ugye több ember kell, aki elvégzi ezt a munkát, hanem egy kicsit szálljunk ilyenkor mindig magunkba. És nézzük azt meg, hogy vajon eléggé hatékonyan dolgozunk-e. Mik azok az apróságok, amikkel esetleg hatékonyabbá tudjuk tenni a már meglévő csapattal, a meglévő létszámmal a munkát, és hát ilyenkor bizony el kell kezdeni számolni. Ami egy nagyon fontos lépés egy ilyen helyzetben, hogy megnézzük azt, hogy vajon mindenki a csapatban a lehető legjobban használja ki az idejét. Nem rendőrséget kell felállítani természetesen, hanem csak azt kell megnézni, hogy vannak-e olyan tényezők, amik elvonják a figyelmet, vannak-e olyan dolgok, amiket bevezethetünk, olyan új rutinok, rendszerek, amiket ha elindítunk, akkor az gördülékenyebbé, kényelmesebbé teszi a munkát. Például néhány dolgot automatizálni lehet, ha túl sok mindent manuálisan csinálunk, túl sok időt töltünk valamivel, akkor az is elhúzhatja az időt, és néha kiderül az,
ahogy nálunk erre többször volt már példa, hogy egyszerűen a munkamenetnek a racionalizálásával, illetve az optimalizálásával, tehát hogy a megfelelő feltételeket kialakítottuk a kollégáknak, a megfelelő módon megpróbáltuk a legértelmesebben, legletisztultabban elvégezni a munkát, ezzel rengeteg időt nyertünk, és volt már olyan, hogy rájöttünk arra, hogy nem kell, vagy egy kicsit később kell csak egy új kollégát behoznunk, mert egyszerűen tudjuk a munkát úgy is elvégezni ezzel a csapattal, hogy az lehetőleg jobb minőségű legyen. Arról, hogy hogyan veszünk föl embereket egy csapatba, hogyan bővítünk csapatot, rengeteg HR, recruitment, csapattoborzó könyv van, ehhez én nem értek a legjobban, de ha egy olyan könyvet akartok elolvasni, ami a funkcionális csapatokról, arról, hogy hogyan lehet leginkább optimalizálni egy csapat munkáját, arról szól, akkor amit ajánlok, ez egy nagyon híres könyv, az a címe, hogy The 5 Dysfunctions of a Team. Ebben a könyvben konkrét példákkal, konkrét sztorikkal illusztrálva írják azt le, hogy hogyan lehet egy hatékony csapatot összehozni, ahol a legoptimálisabban, a legjobban szervezetten tudnak dolgozni a csapattagok, és hogyha egy ilyet valahogy létre tudunk hozni a saját csapatunkban, akkor az is biztos, hogy a felvétel és a csapat bővítése is úgy történik, hogy az a cégnek is a legjobb legyen, nekünk is a legjobb legyen, ne költsük feleslegesen a cégnek a pénzét új munkatársakra, és mindenki motivált, és ami a legfontosabb, hogy mindenki jól érezze magát és boldog legyen a csapatban, és örömmel végezze a munkáját.